Jaj, gyerekek, Lencsilány versenyben egyre többen. Azt a kedves Bocsi, Lajos, Voga és Proc. Valamint Lajos és Voga Proc. Igen. Már előbb beszerettem volna szállni a Lencsilány dalírásba, de a kedvenc stílusomat rock a két paraszt lefoglalta. Ráadásul roppant profi módon. Így én inkább átírtam reggibe. Pici szövegváltoztatással. Hangminőséget nézzétek el, csak itthon zenégetek, magamnak nem vagyok profi zenész, könyvelő vagyok. És nincs profi stúdiócuccom, de talán így is elmegy. Ha leadjátok, talán nem verik szét a rádiót a hallgatók, még sok jó műsort kívánok, V2 Chopper, azaz Tibor, Újpestről. Megnézzük? Nem hallottam még, figyeljünk. Stereo. Rastafari, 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 Lencifani, Rastafari, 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 Lencifani. Egyszer volt, hol nem volt. Ó, de régen volt a Lencsilány. Rastafari, Rastafari, Lencifani. Egyszer volt, hol nem volt, egy icipici házikó. Icipici házikóban kendert ültet nagyanyó. Ottan élt, és fűvezett egy Lencsilány. Drogdíler anyukájával túl az operencián. Füvet szívott Lencsilányka, zsointot sodorgatott. Anyuka is ezt csinálta, s jó belőve éltek ott. De amikor este lett, az icipici lányka félt, hogy reggel majd a kommandósok mondanak mesét. Rastafari, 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 Lencifani, Rastafari, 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 Lencifani, Rastafari, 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 Lencifani. Egyszer volt, hol nem volt, egy icipici házikó. Icipici házikóban kendert ültet nagyanyó. Ottan élt, és fővezett egy Lencsilány. Drogdíler anyukájával túl az operencián. Füvet szívott Lencsilányka, s jointot sodorgatott. Anyuka is ezt csinálta, s jól belőve éltek ott. Amikor este lett, s az icipici lányka félt, hogy reggel majd a kommandósok mondanak mesét. És ha meg nem haltak, Vácon élnek, a váci börtönben mesélnek. Amíg lesz drog, sosincs vége, fuss el vére. Na. De tanulságos volt a mese. Igen, én is ezt akartam mondani, hogy természetesen elnyerték büntetésüket. Minden tartalomtól távol tartjuk magunkat, ugyanakkor megvolt a maga morális érzése is. Igen. Vácot, kommandósok, mindent, tehát a mesében helyre kerültek a dolgok. Igen. Ne csinálj ilyet. Igen, de ez a mesék erről híresek egyébként. Így van. Tehát ez volt V2 Chopper, Lencsilánya. Azt mondják, valakinek nem tetszett, de van ilyen, hogy ez debeteg meg. Ajjaj. Tibi, hagyd fel a könyvelést, ez állat. Gratulálok 21-es Sali.